Rácz Tamás, Race vagyok, a Skafander zenekar énekese és gitárosa. Johnny vagyok, a Skafander zenekar dobosa. Linda vagyok, a Skafander zenekar szaxofonosa. Kiszai Sándor vagyok, alias Sanyi bácsi, a Skafander zenekar basszusgitárosa. Alapító tagként 2001-ben Sanyi bácsi, a basszusgitáros, meg én egy garázsba elkezdtünk zenélgetni, ő basszusgitározott, én egy dobozgitáron pötyöréztem, és akkoriban sokat gördeszkáztunk, onnan ismertük meg Johnnyt, a dobosunkat, Jónás Pétert, és így hárman kezdtünk el punk nótákat feldolgozni. Aztán közelebbi ismerettségbe kerültünk a ska zenével, egy trombitás is csatlakozott a zenekarhoz, és 2003. február 14-én volt az első koncertünk. Én úgy ismertem meg őket, hogy én is gördeszkáztam, mint ahogy ők, és a placon ismertük meg egyást a gördeszkások között. A harsonás lány révén, mert hogy őt ismertem már elég régebről, és körülbelül olyan 4 éve vagyok tag. Rácival ketten kezdtük ezt a zenekart 2001-ben, és akkor találtuk ki, hogy a gimis zenekart, ami megszűnt, azt folytatni kéne valahogy, és találtunk egy nagyon jó dobost, Johnnyt, mai napig a zenekarunk dobosa. Rengeteg fellépésünk volt, heti 2, külföldön is játszottunk nagyon sokat. Idén nyáron a Tankcsapda zenekar jó voltából a 20 éves születésnapjukon a Sziget nagy színpadán játszottunk, ami úgy érzem nem sok zenekar mondhat el magáról, úgyhogy büszkék vagyunk erre, hogy játszhattunk ezen a nagy színpadon. Eleve ilyen zenét hallgatunk, punk, rock and rollt, meg skát, és hát egyre jobban megismertük a skát, és egyre jobban megtetszett, úgyhogy elkezdtünk ezzel foglalkozni. Eredetileg garázs-punk zenekarnak indultunk. Az 1960-as évek elején kialakult irányzat, jamaikai zene, az első eredeti jamaikai, teljesen jamaikai zene. Szeretném, hogy a zenekar eljusson egy olyan szintre, hogy már ne fél hobbi zenekar legyen, hanem professzionális zenekar lehessünk, és tényleg csak ezzel kelljen foglalkoznunk, mert jelenleg pont azon a szinten állunk, hogy már teljes munkaidőben nem lehet mellette mást vállalni, de még megélni se lehet belőle. Alapvetően a szkának is nagyon sokfajta stílusa van, meg nagyon többfajta hulláma ment keresztül. Az első hullámos zenétől a mai napig az biztos, hogy ez a felütéses játék az, ami különlegessé meg egyedüvé teszi. Gőzerővel csináljuk a zenekar 4. albumát, folyamatosan írjuk a nótákat, tavasszal szeretnénk stúdióba menni, ahol rögzítjük, és akkor tavasszal már szeretnénk ki is adni, publikálni a közönségnek. Olyan 3-4 kész állapotban tartunk most, és azért ez elveszi így az időt, hetente 2-3-szor próbálunk, ugye járunk még a nyelviskolába, és heti 2-szer dolgozunk is, úgyhogy ki van az élet. Nekem egy nagy álmom vált valóra azzal, hogy nyáron a nagy színpadon játszottunk a Szigeten, ezelőtt 10-valahány évvel, mikor csak látogatóként ott voltam. Mindig álmodoztam arról, hogy milyen jó lenne egy ilyen nagy színpadon játszani, akkor még híre-hamvasa volt a zenekarnak. Ez teljesült, most már ennél csak egy külföldi fesztivál még nagyobb színpada az, amit szeretnénk elérni. Úgyhogy tanuljuk a nyelvet kőkeményen. A mesternyelviskolában tanulunk angolul. Egyre több külföldi felkérést kapunk. Ugye nyáron is játszottunk Romániába is, ahol elő kellett kaparni az agy mélyebb bugyraiból a régen tanult angol dolgokat, hogy megértessük magunkat. És akkor innen jött az ötlet, hogy valami rendszerezett formában tanulni kéne ismét a nyelvet, mert már mindenki elfelejtette, amit tudott, vagy amit nem tudott éppen, úgyhogy mindenképpen kapóra jön egy ilyen nyelvtanulás. Igen, csak fel kell eleveníteni a nyelvtudásunkat, nem is igazán a szókincs, meg a nyelvtani részét, hanem az, hogy nem nagyon tudunk beszélgetni. Hát ugye már itt nincsen gyakorlatunk a beszélgetésben. Rajongókkal vagy a közönséggel való kapcsolatot azt ugye elkerülhetetlen, hogy az ember nyelvet tudjon, leginkább ugye angolt. Nekem nagyon tetszik a mesternyelviskolában az oktatás, főleg azért, mert kis csoportok vannak, és így a tanár az külön-külön is tud foglalkozni az emberekkel. Azon kívül az egésznek a hangulata olyan,
hogy nem érezzük azt, hogy az iskolapadban ülünk, inkább ilyen baráti légkör van az órákon. Külföldi koncertezésre készülünk, turnét szeretnénk, és emiatt gondoltuk azt, hogy ideje lesz feleleveníteni a nyelvtudásunkat. Kis létszámos csoportokba tanulunk, tehát a tanár oda tud külön figyelni ránk, hogyha valamit nem értünk, nem az van, hogy 20 embert hátráltatunk, ha valamit nem tudunk, hanem egyet-kettőt, esetleg még neki is jól jön az, ha valamit visszakérdezünk. Meg változatos magnót hallgatunk, teszteket töltünk ki, stb. És így szépen minden hiányosságra fény derül. Fel kell frissíteni az eddigi nyelvtudásunkat, mert ugye elég régen nem járunk már iskolába, hogy ezzel foglalkozzunk, és erre tök jó hely itt a mesternyelviskola.